Adom hozzá a hangot. Nagyon sirály repülő, bombákkal, rejtett futóművel. Nem arra van, balra. Mennyi? Már nem látom messze, nem zoomoltam rá. De most miért ott mész? Ne, onnan nem süt a nap. Ja, jó van. Piros pont. Így elég közel lesz. Jó. Így lassú áthúzást csinálják. Mondom lassú. Mondom, balra van a repülő. Így herierezve szépen eljössz. Villanydrót alatt vagy fölött? Alatta menj. Hát valami legyen már, valami legyen poén már benne. Ja, én is. Na, nem tudsz átjönni? Gyere át alatta. És hogy a kettő drót között gondolod? Ott is jó. Háborzott. Veszem. Ide szállj lábhoz. Megvolt!